Általában akik elkezdik a videózást, illetve a fotózást, nagyon sokszor egy zoom objektívvel kezdik így a pályafutásukat. Vesznek egy kamerát, és hozzávesznek egy nagy átfogású zoom objektívet, amivel mindenféle szituációt meg tudnak oldani. Erre alapvetően szükség is van, viszont ezek a zoom objektívek nem adnak olyan érdekes képet, mint például egy fix objektív. Ezt akkor vesszük általában észre, amikor mondjuk egy portrét szeretnénk valakiről csinálni, és valami hiányzik az egész képről a zoom objektív esetében, amikor erre pedig rájövünk, hogy mennyivel érdekesebb képet adnak ezek a prime objektívek, elkezdjük őket keresgélni, hogy mennyibe is kerülnek, és rájövünk, hogy már az egész büdzsénk ráment a Camera Plus zoom objektív együttesre. És ezekre az esetekre mégiscsak van egy jó megoldás, ami kifejezetten olcsó, és talán még jobb is sok esetben egyébként, mint egy modern Prime-nak a vétele, ez pedig a vintage objektív vásárlás. Ezek a felvételek, amiket láttatok, mindegy nagyon olcsó, 15 000 forintos vintage objektívvel készültek, egy Yashica 45 mm-es 1.4-es objektívvel. Nekem például már volt több modern Prime-om is, amikor megvettem ezt a Yashicát, és mégis valahogy ez az egyik kedvenc fix objektívem. Nem feltétlen azért, mert a legélesebb vagy a leggyorsabb objektívem lenne. Inkább úgy fogalmaznám meg, mint hogyha lenne benne valami plusz érdekesség. Ezekre fogok most kitérni, hogy mik ezek az érdekességek, amik miatt talán még jobb is lehet, mint egy prime objektív. Először is sokkal puhább képe van, mint egy modern fix objektívnek, ami sok esetben egyébként kevésbé tűnik jó opciónak, viszont például, hogyha arcokat veszünk, emberi arcokat, vannak pattanások az arcon, amik, hogyha egy éles objektívvel, egy magasabb, szűkebb rekeszértéken vannak megmutatva, azok nagyon elő tudnak jönni. A háttérmosása is egyszerűen lenyűgöző az ilyen vintage objektíveknek, nem az a hétköznapi bokeh hatás van. Ez például a Helios objektíveknél jellemző, hogy még csavarják is így a kép széleit. Nagyon érdekes hatás, és szerintem egy tök jó dolog. Általában nagyon jó a közelpontja is egyébként ezeknek a vintage objektíveknek. Nagyon közel tudunk kerülni a témához, ez azt jelenti, tehát akár, hát nem makro, de hogy makro felvételhez közeli snitteket is tudunk vele fotózni vagy videózni. De erre egyébként van egy másik opció, egy korábbi videómban említettem, hogy előtétgyűrűt kell tenni az objektív elé. Használtan 1000 forintokért lehet ilyet kapni, és olyan, mintha egy makroobjektíved lenne a végén. Ennél a Yashicánál 1.4-es rekeszértékről beszélünk, ami azt jelenti, hogy nagyon szépen elmossa a hátteret, elszeparálja a tárgyunkat a háttértől, illetve sokkal több fényt enged be, így sötétben is könnyebben lehet használni. Ami még egy nagyon látványos különlegessége ezeknek az objektíveknek, az a becsillanás. Minden objektív máshogy kezeli egyébként ezt a lens flare effektet, viszont ennél a Yashicánál egyszerűen lenyűgöző szerintem. Konkrétan egy szivárvány jelenik meg a kép közepén, hogyha olyan szögben tartom így a naphoz képest, és ilyet még nem láttam egyik objektívemnél sem, úgyhogy ez egy tök jó dolog szerintem. Nyilván ennek is megvan a felhasználási területe, hogy mikor használjuk. Nyilván egy interjú felvételkor nem az lesz a célom, hogy szivárvány jelenjen meg az emberünk arcán. És van olyan is egyébként, hogyha lerekeszelem olyan 5-6-os rekesz környékére, ugye ilyenkor azt hiszük, hogy eltűnik így a varázsa, mert ugye szűkebb rekeszt nézünk, nem mossa el annyira. Viszont ilyenkor a lamelláknak így az állása is megváltozik, és így szépen lassan ez a kör alakú bokeh, vagy a kör alakú becsillanásunk, ez akár hatszög alakú is lehet.
Ezek mellett nyilván vannak negatívuma is ezeknek az objektíveknek, például nincs bennük autofókusz, ami inkább egyébként rendezvényfotózás, meg úgy általában a fotózásnál lehet nehezebb, azért ott gyorsan történnek a dolgok, és nagyon nehéz ilyenkor megtalálni egy ilyen vintage objektívvel egyébként az élességet. Egyrészt azért, mert nehezebb maga a fókuszgyűrűnek a tekerése, illetve a másik pedig az, hogy ugye nagyon lágy képe van, és nem látjuk mindig, hogy hol van pontosan az élesség, és nagyon sok esetben egyébként elcsúszhat. Más bajonett típussal rendelkeznek ezek a régebbi objektívek, viszont lehet pár ezer forintért egyébként venni rájuk átalakítót, amivel tudjuk adaptálni őket modernebb kamerákra is, illetve van, hogy azzal árulják. Én is például a Yashikát úgy vettem, hogy Sony bajonettre való átalakítóval adták. Még egy ilyen negatívum per bizonytalanság ezeknél az objektíveknél, de egyébként ez minden használt tárgynál, eszköznél előjöhet, az, hogy most mennyire megbízható az eladó, mennyire van jó állapotban ez a régi objektív. Ugye ez mind használt, tehát hogy nagyon régi objektívek, ezért én egyébként javaslom, hogy előtte próbáljátok ki, hogyha van erre lehetőség. Én például így Győrben vettem egy fotószervizben, nagyon sok vintage objektívet adaptál az ottani szerelő modern kamerákra, és nekem az volt a mázlim, hogy ki is próbálhattam előtte, mielőtt megvettem, úgyhogy erre még érdemes úgy odafigyelni, hogyha mondjuk online veszi az ember, akkor ez kicsit necces, de például az, hogyha karcok vannak az objektíven, ez egy nagy tévhit, hogy akkor biztos, hogy meglátszik a képen is, nem fog meglátszani a karcosság. Inkább a gombásodás, hogyha beázik, vagy esetleg valami alkatrész nem úgy működik, ez lehet ilyen probléma ezeknél az objektíveknél. A legtöbb fotós vagy videós munkánál egyébként érdemes szerintem modern objektíveket használni, hogyha van rá lehetőségünk. Megkönnyítik a dolgunkat, és egy ilyen általános képet adnak, ami valószínű tetszeni fog a megrendelőnek is. Azért ez egy kicsit szélsőséges dolog, hogy ennyire lágy képe van valaminek, nem feltétlen tetszik majd az a megrendelőnek, majd megkérdezi, hogy úristen, miért homályos a kép, te meg így. Hát egyedi akarok lenni. Ez nem mindig működik, de vannak kivételes szituációk. Én például nagyon sok reklámfilmet forgattam ezzel a Yashikával, és megadta azt a plusz hatást, amit én vártam, és a megrendelő sem problémázott emiatt, úgyhogy szerintem megéri egyébként itt is, meg ott is használni, csak meg kell találni, hogy melyik szituban melyiket használjuk többet. Arra figyeljetek, hogy legyen szűrő foglalata ennek az objektívnek, az én Yashikámnak például nincs, úgyhogy a Sony A7 III-ommal például nagyon nem is tudom milyen tűző napsütésben használni, mivel nem tudok elé tenni ND-szűrőt. Így általában az A7 III-mal inkább fotózásra használom. A Sony FX6-omnak viszont az a mázlia, hogy belső ND-szűrője van, úgyhogy az még az objektív előtt leszűri az erős napsugarakat. De volt olyan is egyébként, hogy feltekertem a záridőmet ilyen 1000-re, 2000-re. Ugye ez azért nem jó, mert nem lesz olyan szép a motion blur, tehát hogy a kéznek így a mozgásoknak így a mosódása, mint például most látszik itt a kezemnél. Ez nagyon recés tud lenni, hogyha túltoljuk az záridőt, de egyébként van olyan szitu, amikor nem annyira észrevehető, úgyhogy szerintem ez is ilyen megszeghető szabály. Mutatok pár fotót is, amik ezzel a vintage objektívvel készültek. Itt pedig látni fogtok egy összehasonlítást a Yashica, illetve egy modern zoom objektívnek a képével. És mégis pontosan milyen vintage objektíveket tudok ajánlani. Itt most látni fogtok egy listát típusokkal, illetve márkákkal, amikre érdemes ránézni. Remélem, hogy tudtam segíteni ezzel a vintage objektív ötlettel. Próbáljátok ki a legközelebbi projekteteknél, én azt javaslom. Biztos vagyok benne, hogy ha megnézitek a végterméket, valami igazán különlegeset fogtok látni.